Evangélium Szent Lukács könyvéből. Abban az időben Jézus Jeruzsálem felé tartott. Útközben tanított a városokban és falvakban, amelyeken áthaladt. Valaki megkérdezte tőle, Uram, kevesen vannak, akik üdvözülnek? Ő így válaszolt, törekedjetek bemenni a szűk kapun. Mert mondom nektek, sokan próbálnak majd bejutni, de nem tudnak. A ház ura felkel és bezárja az ajtót. Ti kint rekedtek és zörgetni kezdtek az ajtón. Uram, nyisd nekünk ajtót. Erre ő azt feleli nektek, nem tudom honnan vagytok. Akkor ti bizonygatni kezditek, feled ettünk és ittunk, a mi utcánkban tanítottál. De ő megismétli, nem tudom honnan vagytok. Távozzatok tőlem, mint ti gonosztevő. Ott majd sírás és fogcsikorgatás lesz, amikor látjátok Ábrahámot, Izsákot, Jákobot és mind a prófétákat az Isten országában, magatokat meg kitaszítva onnan. Jönnek majd keletről és nyugatról, északról és délről, és helyet foglalnak az Isten országában. Íme így lesznek az utolsókból elsők, és az elsőkből utolsó. Ezek az evangélium igéi. Az az olvasmány, amit Izajás próféta könyvéből hallottunk, a könyv legutolsó fejezetéből való. Az úgynevezett Tritó Izajásból, mert három részre osztható Izajás könyve, tehát a legkésőbbi proféciák közül, amelyek a könyvben foglaltatnak, és egy rendkívül fontos mondanivaló van benne, valami, ami máshol is előjön az Ószövetségben, de nem mindig veszünk róla tudomást, és sokszor úgy gondolkozunk az Ószövetségről, mintha ezek a részek nem lennének. Ez pedig az üdvösség egyetemessége. Az ószövetségi kinyilatkoztatás a zsidó népnek szól, és ennek nyomán egy olyan zsidó önértelmezés és a keresztények részéről is egy olyan ószövetség értelmezés alakulhat ki, hogy az ószövetség még nem tud semmit a pogány népek üdvösségéről, arról kizárólag az új szövetség tanít. Ez nem így van. Az Ószövetség tartalmaz nagyon is markáns helyeket, amelyek utalnak arra, hogy az üdvösség egyetemes. Az itt hallottak, eljövök, hogy összegyűjtsek minden népet és nyelvet. Minden népet és nyelvet. És ezek, amiket felsorol Tarzisz, ugye Kis-Ázsiában, Jáván népe, a görögök, és így tovább, ezek pogány népek. Hát itt arról van szó, hogy a zsidók istene, Ábrahám, Izsák és Jákob istene, minden embernek istene, és az üdvösség, amit az ő választott népének föltárt, az minden embernek az öröksége. Azt mondja, hogy közülük is választok majd magamnak papokat és levitákat, mondja az Úr. Ez egy mérhetetlenül forradalmi kijelentés az Ószövetségben. A pogányok közül papokat és levitákat. Ugye az ószövetségi rendje a dolgoknak az, hogy a zsidó népből sem mindenki lehet pap, csak kizárólag Lévi törzséből, ezek a leviták, de még ezek sem mind papok, ezek segédkezők az Isten tiszteleten. A papi tisztség az kizárólag Áron házának, tehát Áron férfi leszármazottainak van föntartva. És azt jelenti, hogy a vérségi leszármazástól függ, a Lévi törzséből valók szolgálnak a templomban, és kizárólag az Áron házából valók viselnek papi méltóságot.
mind máig számon van tartva, ki az, aki kohén a zsidók között, kohén vagyis kiszármazik papi családból, és a Talmudnak más előírásai vannak azokra nézve, akik papi családból származnak, a kohénokra nézve. Vagyis megkülönböztetik, nincsenek már papi funkciók, mert nem áll a templom, jeruzsálemi templom, de ennek ele, a rabbi az más, rabbi az tanító, de ennek ellenére a kohénokat számon tartják. És ezzel szemben itt elhangzik egy olyan kijelentés, Isten azt mondja, hogy majd a pogány népekből is választ papokat és levitákat. Tehát akik nem csak, hogy nem Áron házából származnak, nem csak, hogy nem Lévi törzséből származnak, de egyáltalán nem is zsidó. Mi ez, ha nem áttörése az Ószövetségben fölállított törvényes istentisztelet kereteinek? Amikor Jézus a kereskedőket kiűzi a templomból. Nemeshegyi professzor mutatott erre rá egyszer egy előadásában, és meggyőzőnek találom a gondolatot, akkor nem arról volt szó, hogy ott valami visszaélés folyt. Azokra az áldozati állatokra szükség volt. Azokat azért lehetett ott megvásárolni, mert másképp nem tudták volna bemutatni a mózesi törvényben előírt zsidó áldozatokat. Jézus azzal, hogy kikergette onnan az áldozati állatokat árusaikkal együtt, ezzel az Isten tiszteletnek egy új rendjét vezette be. Tehát szétfeszítette a burkát az ószövetségi Isten tisztelet. Jézus halálakor ketté hasadta jeruzsálemi szentély függönye, szétfeszítette a burkát, és valami új jelent meg. A mi számunkra nem az a meglepő, hogy új jelent meg, mert mi egy olyan fázisában születtünk a történelemnek, mikor a kereszténység és zsidóság egymástól elvált, és két külön vallásként szerepel. Ez azonban nem lett volna így, ha a zsidóság, a hivatalos zsidó vezetőség akkor elfogadja Jézus messiásnak. Jézus nem azzal jött, hogy új vallást csinálok a zsidóság helyett. Tehát a zsidóság keretein belül is hasadt a függöny, hasadtak a régi előírások, Isten túllépte a saját maga által fölállított kereteket, és valami olyat ígért meg, világosan itt van, ugye közülük is választok majd papokat és levitákat, világosan ki van mondva, hogy Isten átlépi az ószövetségi határokat magában az Ószövetségbe. És ez nem az egyetlen ilyen hely. Malakiás könyvében van, hogy napkelettől napkeletig nagy az én nevem a nemzetek között, a nemzetek az a pogányok. És mindenhol tiszta áldozatot mutatnak be nevemnek. Egy ószövetségi próféta mondja, hogy a nemzetek között, a pogányok között nagy az Isten neve, az Ábrahám, Izsák és Jákob Istenének neve, és mindenhol lesz olyan áldozat, ami mindenhol érvényes. Ez magában az Ószövetségben van így. Nem valami újítás az Ószövetséghez képest. Az Ószövetség saját magában hordja a benne foglalt szabályozás és történelmi korlátok transzcendálását, túlhaladását. Isten művei ilyenek, hogy mindig több van benne. Az első században folyó éles polémiák során vált szét két vallássá, zsidóság és kereszténység, de a zsidóságot azt tette a kereszténységtől különbözővé, hogy tagadta Jézus messiás voltát. Ahol nem tagadták, ott keresztény gyülekezetek alakultak, és ezek a zsinagógák istentiszteletét folytatták, ami Szent Zsolozsmánk az. Ebből van,
a zsinagógai istentisztelet bibliai olvasmányaiból és énekeiből, ugye ebből fejlődött a mi gregorián dallamaink is, a zsinagógai dallamokból fejlődtek ki átalakulva, tehát az voltak éppen először egy a Jézus személye körüli vita miatt vált csak el a két féle, és később lett aztán ez a nép, hogy a zsidó az olyat jelent, aki tagadja Krisztust, a keresztény pedig olyan jelent, aki nem zsidó és nem tartja meg a Tóra szabályait. De valahol Isten valami egészen mást ajánlott föl az emberiségnek és a zsidó népnek, egy olyan egységet, ami sajnos nem jött létre. Ja, akkor Jézus korában még csak szóbeli hagyomány formájában létezett az, ami később a Talmud lett, az a farizeusi betűszerinti Tóra értelmezés, ami az előírásokból csinál még szigorúbb, még aprólékosabb előírásokat, hogy biztosan meg legyenek tartva. Ez nagyon-nagyon nem az evangélium szelleme, Jézus ezzel szembe kerül. De akkor ez még csak élőszóbeli hagyomány volt. Márai Sándornak olvastam a 30 ezüstpénz című kisregényét, ami elvileg Júdásról szól. Valójában az egy esszé regény, nem nagyon van cselekménye. Egy esszé, egy szabad gondolkodó író elmondja benne, hogy mi a véleménye Jézusról, és hát az a véleménye Jézusról, hogy persze, hogy megtestesült Jézusban az Isten, Jézus költő volt, és minden költőben megtestesült az Isten. Ez nesze semmi, fogd meg jól. Jézus nem volt költő, nagyon jól tudjuk, hogy nem írt semmit, és ugyanakkor az, hogy megtestesült benne Isten, az nem egy ilyen poétikus, átvitt értelemben tett kijelentés, hanem az, hogy valóban az élő Isten, Ábrahám, Izsák és Jákob Istene, valóban ő jött el közénk, az egyetlen, az egész emberiség Istene, a transzcendens, a végtelen, lett immanens és véges, a teremtő lett teremtmény az ő személyében, valami egészen más a keresztény misztérium, mint amit Márai leír. Hogy mennyire volt tájékozott Márai, mert ottan nagyon dobálja az adatokat, én csak egy kis megjegyzést tennék, azt állítja, hogy Júdás ismerte a Talmudot. És Júdás nem ismerhette a Talmudot, mert a Talmud abban a században még nem is létezett. Márai tájékozottsága, újságírói tájékozottság, nagyon széles körű, de nem ismeri a tényeket. Ez egy elemi tény, hogy a Talmud az később a Krisztus utáni korokban íródott le, addig az szájhagyomány volt a Tórához egy ilyen kísérő hagyomány, amit már Jézus korában már nagyon erősen szorgalmazott a farizeus párt, és a mostani zsidóságban szinte nagyobb szerepet játszik, mint a Szentírás. Hát ez tragédia kétségtelenül, de visszatérve most a tiszta forráshoz, a Szentíráshoz, ami számunkra épp úgy Szentírás, mint a zsidók számára, világosan ki van mondva az üdvösség egyetemessége. Tehát, hogy valami, nem valami olyasmi történik, amiben bele lehet születni, és már modern kor türelmetlen az örökölt dinasztiákkal szemben is, ugye, hogy egyszerűen be lehessen születni egy ilyen szinte szakralizált királyi méltóságba. Nem így gondolkozunk, az emberek Isten előtt egyenlőek, és ki kell választani a rátermetteket. Na és amit itten az Ószövetség megjövendő, az, hogy mindenki számára hozzáférhető lesz, az az üdvösség, amely történelmi módon jelent meg, tehát egy adott népnek, a történelemnek egy adott pontján, a földgömbnek egy adott pontján történelmileg jelent meg, de miután történelmileg megjelent, egyúttal túl is lépte, túl is haladja a saját határait. És itt szeretnék valami olyat mondani, ami most túlmegy a zsidóság és a kereszténység viszonyának kérdésén, valamit, ami bennünket belsőleg érint, hogy az Isten túllépi a határokat.
De mi elképzeljük Istent úgy, hogy ő szépen bezárható a mi kereteinkbe. Az apostolok cselekedeteit, aki olvassa, vagy a Galata levelet, vagy a Római levelet, mit kellett harcolni a Pál apostolnak azért, hogy Isten túllépi a kereteket, túllépi a határokat, hogy olyanokhoz is eljön a Szentlélek, akik nem tartják meg a Tóra előírásait. A zsidók számára ez annyira botrányos volt, nem tudták elképzelni. Csak úgy tudták elképzelni, hogy az összes Tóra előírást meg kell tartani, és úgy akkor lehet Jézusban hinni, de kiderült, hogy nem csak akkor lehet. Isten túllépte a határokat, és ez a határ túllépés az Istenre jellemző, mert ő végtelen. Tehát nem fér bele a mi kategóriáinkba. Mi elhelyezzük szépen, és megvonjuk köréje a határokat, de ő állandóan túllép, és valami mást akar. És itt van, testvérek, az, ami bennünket kell, hogy mélyen érintsen, mert Jézus meghirdetett egy olyan üdvösséget, ami mindenkié, de az erőszakosak ragadják el. Tehát erőfeszítés kell hozzá. Beszéltem róla talán éppen egy héttel ezelőtt, hogy mennyire kegyelem az Isten országa, hogy mennyire nem a mi kitűnőségünk alapozza meg, hanem Isten kiválasztása, az, hogy ő kinyilatkoztatja magát nekünk, hogy ismerjük az ő nevét. És ez így is van. De ha ez megtörténik velünk, akkor ebből következik valami. A szűk kapun kell jár, a szűk úton kell jár. A szűk kapun kell bemenni. Mai evangélium nagyon világosan lehúzza, lerántja a leplet arról a gondolkodásról, hogy de hiszen én jártam templomba, de hiszen én az összes szentségeket fölvettem, de hiszen az én a gyerekeimet is járattam hittanra. Mondja, hogy Uram, hát veled ettünk és ittunk a mi utcában, mi utcánkban tanítottál. Sokszor mondják papoknak nekünk, hogy gyerekkoromban én minisztráltam is, ugye, hogy ő milyen nagy katolikus, gyerekkorában még minisztrált is. Nem lehet erre hivatkozni. Csak arra hivatkozhatsz, amit Istenért áldozatot hoztál. És ilyen szempontból, testvérek, én azt hiszem, hogy a jelen világban nekünk, keresztényeknek egy ellenkultúrát kell képviselnünk, mert a bennünket körülvevő kultúra normái annyira mások, hogy nem lehet Jézust követni és ebbe is beilleszkedni. Fiatalok viszonyáról mondanék valamit. Nem olyan régen olvastam el az utolsó iráni sah feleségének emlékiratait. És ott elmeséli a szerző, hogy amikor ő Párizsban egyetemre járt, a nyugatiak, a franciák nem akarták elhinni neki, meg a többi keletieknek sem, hogy nekik nincs boyfriendjük. Az ő kultúrájukban az nem szokás, hogy már a házasság előtt összeáll egy pár. Mi kultúránk ezt olyan magától értődőnek tekinti, hogy akinek nincsen boy vagy girl friendje, az kisebbségi érzésekkel küzd, hogy a viselkedési minták, amiket lehet látni az utcán és mindenütt, azok sokszor a keresztények viselkedését is meghatározzák. És szinte csodálkoznak azon, hogy miért bűn. A katolikus egyház katekizmusában az van, hogy a testi intimitás a házasságra van fönntartva. Tehát nem a jegyességre, nem az együttjárásra, hanem a házasságra. És azt a kérdést szokták nekünk szegezni, hogy meddig lehet elmenni a testi kapcsolatban. Amire én azt szoktam válaszolni, hogy rossz irányba egy lépésre szabad menni. Mert itt egy folytonos sorban, a tapintás érzékén keresztül különösen hevesen ébred a nemi ösztön,
és minek fölébreszteni azt az oroszlánt, amitől félek, hogy megesz. A bűnalkalmak szándékos keresése, az már maga a bűn. Ez valami olyan következtetéseket jelent, hogy egy keresztény fiú és egy keresztény lány, ha együtt járnak is, valami egészen más feltételekkel járnak együtt, mint a világ gyermekei. Ez ellenkultúra. Világosan ki kell mondani, ahogy én nem nézhetek meg akármit a televízióban, másik megnéz akármit, nem hívhatok be akármilyen oldalt az interneten, mert nem e világból való vagyok. Jézus mondja, nem azt kérem, hogy vedd ki őket a világból, hanem hogy óvd meg a gonosztól. Ott, ahol már a gonosz van, ott ellen kell állnom. Azokat az elméleteket pedig, hogy fokozatosan kell a szexuális életbe beletanulni, ezt már a házasság előtt el kell kezdeni, és bizonyos mértékig gyakorolni lehet egyre jobban, csak maga a beteljesedett nemi aktus marad a házasság utánra. Ezeket, mint a katekizmussal és az egyház hitével ellenkezőket el kell vetni. Ez áldozat. Méghozzá rendkívül nagy áldozat. Azért mondom, hogy ellenkultúra kell, de Isten mindig túllép a mi általunk megszabott határaink. A zsidóknak is valami borzalmas érzés volt, hogy most ők üljenek le egy pogánnyal, aki megeszi a disznóhúst, és így tovább. Ez valami borzalmas érzés volt, de túl kellett lépni ezen. És túl kell lépni ezeket a mi kultúránk kötöttségein, amik most már ránk erőltetik az erkölcstelenséget, hogy tudom kikapcsolni a tévét, tudok elfordulni a bűnalkalomtól, tudom korlátozni az együttjárást. Együttjárást önmagában nem tartom bűnös dolognak, de a mérték nélküli együttjárást igen, mert bűnre visz. Tehát itt van valami, meg kell hallgatnunk az evangéliumot, törekedjetek bemenni a szűk kapun, mert mondom nektek, sokan próbálnak majd bejutni, mert nem tudnak. Bejutni, de nem tudnak. Egy olyan Isten, aki megfelel az én elvárásaimnak, én körülhatárom, hogy mit szabad nekit követelni tőlem, és a többire pedig többivel nem törődöm, egy olyan Isten nem üdvözít, mert nem létezik. A létező Isten az túlmegy a mi határainkon. A másik, amit megemlítenék, ugye az, hogy a keresztények is politizáljanak, ez helyes és jó, de gyűlölet nélkül. Most a bíboros atya beszélt erről, a rádió néhány mondatot idézett, csak annyit hallottam, a Szent István napi ünnepsége, hogy mi keresztények az ellenség szeretet, a megbocsátás törvényét követjük, és nincs megírva az, hogy a politika kivétel. A politikában is a szeretet törvénye kötelező. És ez megint nehéz, mert sodor a gyűlölködés felé a események dialektikája. Nehéz, de meg kell hozni az áldozatot, mert Jézus Krisztus követői vagyunk, és nincs más út az üdvösségre, csak az a szűk út. Isten mindig több. És aki vállalja ezt, hogy Isten néha hajamnál fogva kirángat engem az én megszokott útjaimról, és visz váratlan utakra, ahogy a történelemben a zsidó népet akarta vinni, ugye, és a többség nem követte, visz váratlan utakra, akkor leszek Istennel, és akkor tapasztalom az Isten vigasztalását. Szemrányások Istennel szemben nem jogosak. Aki nem adta meg magát Isten akaratának, az nem is kap tőle vigasztalást és támaszt. Az saját maga zárja ki az Istent az életéből. Közben szépeket mondhat neki, meg jól érezheti magát a templom padjába, de erre hiába hivatkozik az ítéletkor. Az ítéletkor egy dolog lesz, az az Isten kapcsolat, ami a Földön volt, az beteljesedik és véglegessé válik. Ami nincs, az nem tud beteljesedni, és akkor az Isten nélküliség válik véglegessé. Ez az ítélet.